túl sok anyag magában a szem alatti területen, mert hogyha nem használunk sok anyagot, akkor nem fog annyira beleülni ugye az apró kis borozdákba így a szem alatti területen, vagy hogyha véletlenül valaki ugye már ráncosabb, akkor sokkal nagyobb a lehetősége, ha sok anyagot használunk, hogy beleül ugye a ráncokba. Ültet egy kisebb fluffy ecsettel, ez a Danessa Mildix-nak a korrektor ecsettel kicsit ilyen ferde, úgyhogy nagyon szépen könnyen lehet vele teríteni az anyagot. Következő lépésben a kedvenc korrektoromat használjuk, a Dior Backstage. Ő egy vízálló, elég magasan fedésű korrektor, egy kicsikét lágyabb a textúrája, az idősebb korosztálynak is tökéletesen alkalmazható. Mindenhova átdolgozom egy picikét. Nagyon-nagyon fontos, tudjátok, apró tapogató mozdulatokkal dolgozunk, hiszen beleépítjük a bőrbe, és nem csak felszínesen visszük fel magában a termékeket. Kicsit ráhúzzuk a szemhéjra is, de csak nagyon vékonyan. Ügyelünk arra tényleg, hogy mindenhol gyönyörű szépen el legyen dolgozva, hiszen a tökéletes alapozás az már megadja a sminkünknek az alapját. Utána a Beauty Blenderrel én átszoktam az egészet finomítani, hogy még jobban bele tudjuk dolgozni ugye a pólusokba. Itt még ugye nem fixáljuk le az arcot, hanem rögtön elkezdjük ugye a szemsminkünket. Az Armani-nak fogom használni az szemkrémét. Ez egy kicsit ilyen pezsgős, rózsaszínes árnyalat, a 44S-es, vízálló, nem feltétlenül muszáj lefixálni, szépen rétegezhető és építhető, 2 rétegben visszük fel, ami nagyon fontos, ugye, hogy mindig az íris közepére viszed fel az anyagot, és onnan szépen tapogatjuk el. Amikor kintről akarod befelé, természetesen megfordítod az ecsetet, és akkor gyönyörű szépen úgy húzod el az anyagot. Még egy picikét felviszünk, és majd gyönyörűen tapogatom bele ugye a mélyítő vonalba. És jöhet a másik oldal. Nyugodtan vihetitek fel a kis fejével, gyönyörű szépen, szinte kiveszitek, és pont annyi anyag kerül oda, ami így magában az egész szemhéjunkra kell. Szépen apró tapogató mozdulatokkal eldolgozzuk, forgassuk közben az ecsetet, különböző színárnyalatban megtaláljátok, és rögtön egy fluffy ecsettel csak is a kifutását a mélyítő vonalban ugye elsatírozom. Utána jöhet a Fenty Beauty-től a Diamond, gyönyörű